Képzeljetek el egy friss, ropogós nyári salátát. Mi kerül bele a leggyakrabban? Paradicsom, uborka, hagyma, egy kis roppanós paprika, és persze valamilyen fokhagymás öntet. Ezek a mindennapi konyha legunalmasabbnak tűnő, legalapvetőbb építőkövei, igaz? Hát, óriásit tévedtek. Mi van, ha azt mondom, hogy ez az 5 egyszerű alapanyag valójában a természet legzseniálisabb biológiai fegyvertára? Mi van, ha eddig teljesen rosszul tároltad a paradicsomot, feleslegesen könnyeztél a hagymától, és kidobtad az uborka legértékesebb részét? Ebben a videóban lerántjuk a leplet arról a döbbenetes titokról, amit a szupermarketek zöldséges pultjai rejtenek. Olyan tudományos tényeket, történelmi furcsaságokat és konyhai praktikákat mutatok be, amiktől garantáltan máshogy fogtok nézni a következő tál salátátokra. Tartsatok velem, mert ma megváltoztatom mindazt, amit a ponyhátokról gondoltatok. Írjátok meg majd kommentben, hogy melyik zöldségnél követtétek el a legnagyobb hibát. Mielőtt belevágunk a részletekbe, érdemes egy pillantást vetni arra, hogyan is kerültek ezek a csodás növények a tányérunkra. Gondoltátok volna, hogy ami ma egy egyszerű magyaros lecsó alapja, az valójában több kontinens évezredes történelmének a találkozása? A paradicsom és a paprika Közép- és Dél-Amerikából származik, és az aztékok, valamint a maják termesztették őket először, mielőtt a spanyol hódítók elhozták volna Európába. Ezzel szemben az uborka és a hagyma igazi ázsiai veteránok, amelyeket már az ókori egyiptomiak és a rómaiak is hatalmas becsben tartottak. A fokhagyma pedig Közép-Ázsia hegyvidékeiről indult világhódító útjára. Régen ezeket a növényeket nem csupán táplálékként, hanem fizetőeszközként, sőt, varázserejű gyógyszerként is használták. De hogyan lettek az ókor misztikus csodaszereiből a mai hűtőszekrények unalmas lakói? És ami még fontosabb, hogyan vesztettük el útközben azt a tudást, amivel a legtöbbet hozhatnánk ki belőlük? Kezdjük a sort a piros kedvencünkkel, és tegyük tisztába a dolgokat. Kezdjük rögtön az egyik leggyakoribb és legtöbbet vitatott kérdéssel. A paradicsom gyümölcs vagy zöldség? Botanikai szempontból a válasz egyértelmű. Mivel a virág magházából fejlődik ki és magokat tartalmaz, a paradicsom bizony kőkemény gyümölcs. Ugyanabba a kategóriába tartozik, mint az őszi barack vagy a cseresznye. De akkor miért hívjuk mégis zöldségnek? Nos, a válasz egy 1593-as amerikai bírósági ügyben keresendő. Az Egyesült Államok legfelsőbb bíróságának kellett döntenie arról, hogy a paradicsom után zöldségként importvámot kell-e fizetni, vagy gyümölcsként vámmentes marad. A bírák végül kulináris szempontok alapján döntöttek, mondván, hogy a paradicsomot főételekhez és nem desszertekhez esszük, így jogilag zöldséggé nyilvánították. Ez egy kiváló példa arra, hogy a konyhai szokásaink hogyan írják felül a tudományt. Szóval, ha legközelebb valaki kijavít, hogy a paradicsom gyümölcs, nyugodtan mondjátok el neki ezt a jogi csavart. Ettől függetlenül persze a reggeli műzlibe továbbra sem javaslom a belekockázását, bárki tudja, ízlések és pofonok. A paradicsom nem csak a jogászokat izzasztotta meg, hanem a táplálkozás kutatókat is folyamatosan lenyűgözi. A legfontosabb kincse egy likopin nevű antioxidáns, ami a gyönyörű piros színét is adja. Ez a vegyület igazi testőr a sejtjeink számára, segít felvenni a harcot a szabadgyökökkel, és bizonyítottan csökkenti a szívbetegségek kockázatát. De itt jön a legnagyobb mítoszrombolás. A legtöbben azt hiszik, hogy a nyers, friss zöldségek és gyümölcsök a legegészségesebbek. A paradicsom esetében ez óriási tévedés. A likopin ugyanis a nyers paradicsomban olyan formában van jelen, amit a szervezetünk nehezen tud felszívni. Amikor azonban megfőzzük, megsütjük vagy pürésítjük, a sejtfalak felbomlanak, és a likopin felszívódása drasztikusan megnő. És van még egy titok. Mivel a likopin zsírban oldódik, ha a paradicsomszószt egy kis minőségi olívaolajjal főzitek össze, a szervezet hihetetlen mennyiségű vitamint tud hasznosítani belőle. Hát egy jó olaszos, főtt paradicsommártás sokszor egészségesebb választás lehet, mint egy nyers saláta.
Ha már a paradicsomnál tartunk, beszélnünk kell a tárolásáról, mert itt követjük el a legnagyobb bűntényt az ízek ellen. Sokan rögtön a hűtőszekrény zöldséges rekeszébe száműzik a frissen vásárolt paradicsomot. Hatalmas hiba. A paradicsom eredendően egy meleg égövi növény, ami gyűlöli a hideget. Amikor a hőmérséklet 12 fok alá csökken, a paradicsomban lévő enzimek, amelyek az ízek és illatok kialakulásáért felelősek, egyszerűen leállnak. Sőt, ami még rosszabb, a sejtfalak szerkezete is károsodik, amitől a paradicsom húsa kásássá, ízetlenné és vízízűvé válik. Ezt a jelenséget a tudomány fagykárosodásnak hívja. Ahhoz, hogy a paradicsom megőrizze azt a csodás, napérlelte édes ízét, amit annyira szeretünk, mindig szobahőmérsékleten, a konyhapulton kell tartani, lehetőleg a szárával lefelé, hogy kevesebb levegő érje. Ha véletlenül mégis betettétek a hűtőbe, evés előtt hagyjátok kint legalább egy órát, hogy valamennyire magához térjen. Próbáljátok ki ezt az egyszerű trükköt, és meglátjátok, az ízélmény ég és föld lesz. Sokan azt gondolják, hogy a paradicsom egyet jelent a piros színnel, pedig a természet sokkal kreatívabb ennél. Mielőtt az egyenletesen piros, sokszor íztelen szupermarketes változatok elárasztották volna a világot, a paradicsomok elképesztő színkavalkádban pompáztak. Léteznek sárga, narancssárga, zöld, sőt, szinte teljesen fekete és lila fajták is. És ezek a színek nem csak a szemünket gyönyörködtetik, a különböző színek különböző egészségügyi előnyöket jelentenek. A narancssárga paradicsomok például tele vannak béta-karotinnal, ami a látásunkért felel. A sötét lila és fekete változatok pedig, mint amilyen az indigó rózsa nevű fajta, egy antocianin nevű vegyületet tartalmaznak. Ez ugyanaz a szuperantioxidáns, ami az áfonyát is olyan egészségessé teszi. Ráadásul a sárga paradicsomok savtartalma általában alacsonyabb, így azok is bátran fogyaszthatják, akiknek a hagyományos piros paradicsom gyomorégést okoz. Érdemes tehát néha kimozdulni a komfortzónából, és felfedezni a piacokon a különleges színű és formájú örökségfajtákat. Most pedig evezzünk hűvösebb vizekre, és beszéljünk az uborkáról. Ha van olyan zöldség, amit hajlamosak vagyunk alulértékelni, az az uborka. Sokan csak ropogós víznek tartják, és valljuk be, van benne igazság, hiszen az uborka 95%-a valóban tiszta víz. De ez nem akármilyen víz. Az uborkában lévő nedvesség sejtszinten hidratálja a szervezetünket, sokkal hatékonyabban, mintha csak egy pohár sima csapvizet innánk. Ez azért van, mert a benne lévő víz természetes elektrolitokat, káliumot és magnéziumot tartalmaz, amelyek elengedhetetlenek a megfelelő izomműködéshez és az idegrendszer egészségéhez. Képzeljétek el úgy, mint a természet saját, beépített sportitalát, csak éppen hozzáadott cukor és mesterséges színezékek nélkül. Különösen a forró nyári napokon, vagy egy kemény edzés után tehet csodákat egy tányér friss uborka saláta. Nem véletlen a mondás, hogy olyan hűvös, mint az uborka. A belseje a tűzőnapon is akár 10 fokkal hűvösebb maradhat, mint a környezeti hőmérséklet. A legnagyobb hiba, amit az uborkával elkövethetünk, az a hámozás. Amikor a szemetesbe dobjuk a sötétzöld héjat, valójában a növény legértékesebb részétől szabadulunk meg. A héj ugyanis tele van rostokkal, amik segítik az emésztést, ráadásul szinte az összes benne lévő K-vitamin is itt található, ami a véralvadásért és a csontok egészségéért felel. De a legfantasztikusabb titok egy szilícium-dioxid nevű ásványi anyag. Ez az anyag elengedhetetlen a kollagén termeléséhez a szervezetünkben. Igen, jól hallottátok. Az a kollagén, amiért tízezreket fizetünk a drága arckrémek formájában, természetes módon támogatható azzal, ha az uborkát héjastú esszük. Ez teszi a bőrt rugalmassá, a hajat fényessé és a körmöket erőssé. Persze nagyon fontos, hogy mindig alaposan mossuk meg az uborkát fogyasztás előtt, főleg ha boltban vettük, hogy eltávolítsuk a rajta lévő esetleges viaszréteget. Ha tehetetek, válasszatok vegyszermentes vagy házi uborkát, és felejtsétek el a hámozót.
Biztosan mindenkivel előfordult már az a kellemetlen élmény, amikor beleharapott egy gyönyörű, friss uborkába, és az olyan epekedően keserű volt, hogy az egész salátát ki kellett dobni. De vajon mi okozza ezt a rettenetes ízt? A válasz a kukurbitacin nevű vegyületcsoportban keresendő. Ezeket a keserű anyagokat az uborka növény eredetileg azért fejlesztette ki védekezésképpen, hogy a rovarok és az állatok ne egyék meg. Érdekes módon a növény akkor termeli a legtöbb ilyen keserű anyagot, amikor stressz éri. Például, ha túl nagy a hőség, nem kap elég vizet, vagy hirtelen hőmérsékletingadozás lép fel. A keserűség általában a szár felőli végen és közvetlenül a héj alatt koncentrálódik. De van egy régi, jól bevált nagymama trükk ennek elkerülésére. Vágjátok le az uborka végét, és körkörös mozdulatokkal dörzsöljétek a vágott felületeket egymáshoz. Egy sűrű, fehér hab fog kicsapódni a széleken. Ez a hab tartalmazza a keserű anyagok nagy részét. Rosszátok le, és már is élvezhetitek az édes, ropogós uborkát. Az uborka története is elképesztően izgalmas, és ékes bizonyítéka annak, hogy az emberiség mióta rajong ezért a zöldségért. Már az ókori uralkodók is mindent megtettek érte. A leghíresebb példa Tiberius római császár, aki annyira imádta az uborkát, hogy az év minden egyes napján enni akart belőle. Ez persze az ókori Rómában komoly kihívást jelentett a téli hónapokban. Mit tettek tehát a császár udvari kertészei? Feltalálták a világ első mozgatható üvegházait. Hatalmas, kerekeken guruló ládákba ültették a növényeket, amelyeket nappal kitoltak a napra, hogy magukba szívják a meleget és a fényt, éjszakára pedig visszatolták őket a melegházakba. A ládákat ráadásul egy speciális, áttetsző ásványi kőből, az úgynevezett csillámpalából készült lapokkal fedték le, hogy bent tartsák a hőt, amíg a napfény átszűrődött rajtuk. Lenyűgöző belegondolni, hogy a mai modern hidropóniás üvegházak alapjait valójában egy császár uborka imádata fektette le több mint 2000 évvel ezelőtt. És most térjünk rá a konyha ügyeletes könfakasztójára, a vöröshagymára. Miért van az, hogy egy egyszerű szeletelés közben úgy zokogunk, mintha a legszomorúbb romantikus filmet néznénk? A válasz egy lenyűgöző kémiai fegyverkezési verseny. Amikor belevágunk a hagymába, roncsoljuk a sejtfalakat. Ekkor a hagymában lévő enzimek és kéntartalmú vegyületek keveredni kezdenek, és egy szín-propántiales oxid nevű, rendkívül illékony gázt hoznak létre. Ez a gáz felszáll, belemegy a szemünkbe, és ott a szemünk nedvességével érintkezve apró mennyiségű kénsavat képez. Igen, jól hallottátok, savat. Az agyunk azonnal riasztást ad, és a könnymirigyek vadul elkezdenek könnyet termelni, hogy kimossák ezt az irritáló anyagot. Hogyan kerülhetjük ezt el? A legfontosabb egy nagyon éles kés használata. Minél élesebb a kés, annál kevesebb sejtet zúzunk szét, és annál kevesebb gáz szabadul fel. Egy másik szuper trükk, ha a hagymát szeletelés előtt negyed órára a hűtőbe tesszük, a hideg ugyanis lelassítja ezt a kémiai reakciót. Bár a hagyma megsírat minket, az egészségünkért rengeteget tesz. Sokan óckodnak a nyers hagyma fogyasztásától az erős illata miatt, pedig egy igazi tápanyagbombáról beszélünk. A hagyma egyik legfontosabb összetevője a kvercetin nevű flavonoid. Ez az anyag egy hihetetlenül erős antioxidáns és gyulladáscsökkentő. Kutatások bizonyítják, hogy a kvercetin segít leküzdeni az allergiás tüneteket, mivel gátolja a hisztamin felszabadulását a szervezetben. Sőt, rendszeres fogyasztása csökkentheti a vérnyomást és védi az erekfalát. Az igazi érdekesség az, hogy a vörös és lila hagymák sokkal több kvercetint tartalmaznak, mint a fehér vagy sárga változatok, és a legmagasabb koncentráció közvetlenül a külső, száraz héj alatti rétegekben található. Tehát amikor pucoljátok a hagymát, figyeljetek arra, hogy tényleg csak a legkülső, papírszerű héjat távolítsátok el, különben megfosztjátok magatokat a legértékesebb hatóanyagoktól. Egy kis nyers lila hagyma a salátába igazi orvosság. De mi történik akkor, ha a hagymát elkezdjük hőkezelni? Itt jön a konyhai varázslat.
Az a csípős, erős, könnyfakasztó gumó egy lassú sütés hatására édes, aranybarna, szinte lekvárszerű csemegévé válik. Ezt a folyamatot karamellizációnak, illetve a Maillard reakciónak hívják. A hagymában valójában nagyon sok természetes cukor rejtőzik, csak nyers állapotban a kénes vegyületek elnyomják az édességet. Amikor lassú tűzön, kis zsiradékon hosszú percekig dinszteljük, a csípős vegyületek elpárolognak, a komplex cukormolekulák pedig egyszerűbb, édesebb formákra bomlanak le, és elkezdenek megpirulni. Ez adja azt a mély, gazdag, umami ízt, ami nélkülözhetetlen egy jó francia hagymaleveshez, vagy egy tökéletes pörkölthöz. A titok itt a türelem. Sokan megpróbálják felgyorsítani a folyamatot azzal, hogy felveszik a lángot, de ilyenkor a hagyma csak megég és keserű lesz. Adjunk neki időt, akár 30-40 percet is, és az eredmény egy hihetetlenül ízletes kulináris kincs lesz. A hagyma tisztelete nem mai keletű dolog. Ugorjunk vissza az időben az ókori Egyiptomba, ahol a hagyma nem csupán étel volt, hanem szent szimbólum is. Az egyiptomiak a hagyma gömbölyű formáját és a koncentrikus körökből álló egymásra épülő rétegeit az örök élet és a világegyetet szimbólumának tekintették. Képzeljétek el, hogy második Ramszesz fáraó múmiájának szemgödreiben is hagymákat találtak a régészek. Azt hitték, hogy az erős illat majd visszahozza a halottakat az életbe, vagy legalábbis megkönnyíti az átkelésüket a túlvilágra. De a hétköznapokban is hatalmas szerepe volt. A nagy piramisokat építő munkások napi fejadagjának szerves részét képezte a hagyma, a fokhagyma és a retek. A feljegyzések szerint ezek a zöldségek adtak erőt és állóképességet a munkásoknak a hatalmas kőtömbök mozgatásához, és megvédték őket a fertőzésektől. Lenyűgöző, hogy egy egyszerű levezzöldség valaha ekkora hatalommal bírt. A következő főszereplőnk a ropogós és színes paprika. Ha megkérdezek 100 embert, hogy melyik a legjobb C-vitamin forrás, 99 rávágja, hogy a narancs vagy a citrom. És mekkorát tévednek. Egy közepes méretű, friss, nyers, piros kaliforniai paprika majdnem 3-szor annyi C-vitamint tartalmaz, mint egy átlagos narancs. Ez a felfedezés egy magyar tudós, Szentgyörgyi Albert nevéhez fűződik, aki az 1930-as években a szegedi fűszerpaprikából vonta ki először ezt a létfontosságú vitamint, amiért később Nobel-díjat is kapott. A C-vitamin nem csak az immunrendszerünk páncélja, de nélkülözhetetlen a bőrünk kollagén termeléséhez, és segíti a vas felszívódását is. Ha vérszegénységgel küzdötök, egyetek vasban gazdag ételeket sok-sok friss paprikával. Arra azonban figyelni kell, hogy a C-vitamin nagyon érzékeny a hőre. Ha a paprikát rongyá főzzük egy ételben, a vitamin nagy része elpusztul. Ezért érdemes minél többször nyersen salátákban ropogtatni. A zöldséges pultoknál mindig ott sorakoznak a gyönyörű zöld, sárga, narancssárga és piros paprikák. Ráadásul az áruk is gyakran eltér. Sokan azt hiszik, hogy ezek teljesen különböző növényfajták, pedig az igazság sokkal egyszerűbb. A legtöbb esetben ugyanarról a növényről származó termésekről beszélünk, csak éppen a különböző érettségi fázisokban szedték le őket. Minden kaliforniai paprika zöldként kezdi az életét. Ha ekkor leszedik, jellegzetes, picit kesernyésebb, friss íze van. Ha hagyják a bokron továbbérni, lassan besárgul, ilyenkor már sokkal édesebb. A legvégén pedig, amikor teljesen megérik, felveszi a gyönyörű piros színt. Ilyenkor a legmagasabb a cukortartalma, és ahogy már említettem, a vitamintartalma is ekkor éri el a csúcsot. Mivel a sárga és a piros paprikák több időt töltenek a földeken, több gondozást igényelnek, ezért drágább is az áruk a boltokban. Szóval amikor a színek között válogattok, valójában a paprika életkorát és édességét választjátok ki. Ha már paprikáról beszélünk, nem mehetünk el szó nélkül a csípősség kérdése mellett. Hogyan lehetséges, hogy egy jalapeno lángra lobbantja a szánkat, míg egy kaliforniai paprikát úgy ehetünk, mint az almát? A titok nyitja a kapszaicin nevű kémiai vegyület.
Ez az az anyag, ami a csípős paprikák erejében termelődik, és ami becsapja az agyunk hőérzékelő receptorait, azt az illúziót keltve, hogy valami forrót ettünk. A csípősséget a Scoville skálán mérik. Egy erős habanero paprika akár 300 000 egységet is elérhet ezen a skálán. És mi a helyzet a mi édes, ropogós kaliforniai paprikánkkal? Képzeljétek el, hogy az ő Scoville értéke kerek 0. Ez egy genetikai mutációnak köszönhető. Ezekből az édesfajtákból egyszerűen hiányzik az a gén, amely a kapszaicin termeléséért felelős. Így ők a paprika család szelíd óriásai, amiket bárki, még a legérzékenyebb gyomrúak is bátran fogyaszthatnak anélkül, hogy tűzoltót kéne hívni az ebéd után. A paprikák élénk színe azonban nem csak a C-vitaminról árulkodik. Ezek a zöldségek igazi szemvédő pajzsok. Különösen a narancssárga és a piros fajták gazdagok két nagyon fontos antioxidánsban, a luteinben és a zeaxantinban. Ezek az anyagok a szemünk retinájában halmozódnak fel, és úgy működnek, mint egy természetes belső napszemüveg. Kiszűrik a káros kékfényt, ami például a telefonjaink és a monitorjaink képernyőjéből árad, és segítenek megelőzni az időskori látásromlást, a makuladegenerációt. A mai modern világban, amikor napi sok-sok órát meredünk valamilyen képernyőre, a szemünk elképesztő stressznek van kitéve. Egy ropogós paprika elrákcsálása a munkaidő alatt tehát nem csak a délutáni éhséget csillapítja, hanem szó szerint segít élesen látni a világot. Ha ehhez még hozzáadjuk a magas rosttartalmat, ami hosszantartó teltségérzetet biztosít, láthatjuk, hogy a paprika a tökéletes irodai rákcsa. Elérkeztünk az utolsó, de talán a legizgalmasabb szereplőhöz, a fokhagymához. Ez az apró, fehér gerezdekből álló növény a konyha egyik leghatalmasabb gyógyító erejű fegyvere. A varázslat kulcsa egy allicin nevű vegyület, de itt jön a tudományos csavar. Ha fogsz egy egész, sértetlen fokhagymagerezdet, abban egyáltalán nincs allicin. Semmi. A fokhagyma ugyanis egy zseniális, kétkomponensű védekezőrendszert fejlesztett ki. A gerezd egyik részében egy allin nevű anyag, a másik részében pedig egy allináz nevű enzim várakozik. Amíg a gerezd ép, ezek ketten nem találkoznak. De abban a pillanatban, ahogy összezúzod, felvágod vagy lereszeled a fokhagymát, a sejtfalak átszakadnak, a két anyag összekeveredik, és bum! Megszületik az allicin, ami azt a jellegzetes erős illatot adja, és ami a csodás egészségügyi hatásokért felel. Ezért hatalmas hiba a fokhagymát egyben belerakni az ételbe, vagy aprítás után azonnal forró olajba dobni. A hő ugyanis elpusztítja az enzimet, mielőtt az allicin kialakulhatna. A titok az, hogy zúzzátok össze és hagyjátok állni 10 percig a konyhapulton. Ez alatt lezajlik a reakció, és az allicin már bírni fogja a főzést. A fokhagyma gyógyító erejét évezredek óta ismeri és használja az emberiség. Gyakorlatilag ez volt az ókor legelső és legfontosabb antibiotikuma. Az ókori görögök az első olimpiai játékokon fokhagymát etettek az atlétáikkal, hogy növeljék a teljesítményüket. Tehát bátran mondhatjuk, hogy a fokhagyma volt a történelem első teljesítményfokozó szere. A középkor legsötétebb időszakaiban, a nagy pestis járványok idején is kulcsszerepet játszott. Állítólag egy híres tolvajbanda, akik a pestisben meghalt gazdagok házait fosztogatták, azért nem kapták el a halálos kort, mert egy speciális, fokhagymával, ecettel és gyógynövényekkel átitatott rongyot tekertek az arcukra. Bár ma már vannak fejlett orvosságaink, a fokhagyma antibakteriális és vírusölő hatása tudományosan is bizonyított. Segít leküzdeni a megfázást, tisztítja az ereket és csökkenti a magas vérnyomást. Egy igazi miniatűr gyógyszertár, ami a te konyhádban is ott lapul. A fokhagyma csodás, de van egy aprócska probléma vele, amit mindannyian jól ismerünk. A fokhagymaszag. Miért olyan nehéz megszabadulni tőle? Azért, mert az allicinből származó kénes vegyületek nem csak a szánkban maradnak meg. Emésztés során ezek az apró molekulák felszívódnak a véráramba, és szó szerint átjárják az egész testünket.
Ezért van az, hogy egy kiadós fokhagymás étkezés után még másnap is érezzük a leheletünkön, sőt, még a bőrünkön keresztül az izzadtságunkkal is kipárologtatjuk. A fogmosás vagy a rágógumi csak átmenetileg nyomja el a szagot, de nem oldja meg az alapproblémát. De ne essetek kétségbe, a tudomány erre is talált megoldást. Bizonyos ételek olyan speciális enzimeket tartalmaznak, amelyek képesek kémiailag semlegesíteni ezeket a kénes vegyületeket a gyomorban. Ha fokhagymásat ettetek, rágcsáljatok el egy darab nyers almát, egy kis friss mentalevelet, vagy igyatok meg egy pohár tejet. Ezek elképesztő hatékonysággal bontják le a szagokat okozó molekulákat, még mielőtt azok bekerülnének a véráramba. Videónk végéhez közeledve álljunk meg egy pillanatra, és nézzük meg, mi történik, ha ezt az 5 zseniális növényt, a paradicsomot, az uborkát, a hagymát, a paprikát és a fokhagymát egyetlen ételben kombináljuk. A természet csodája, hogy ezek az összetevők nem csak ízben, hanem biológiailag is kiegészítik egymást. Ezt a jelenséget nevezzük táplálkozási szinergiának. Amikor például megeszel egy görög salátát, a hagyma kvercetin tartalma segít abban, hogy a paradicsomból származó likopin sokkal jobban felszívódjon. A paprika magas C-vitaminja megerősíti a fokhagyma immunerősítő hatását. Az uborka víztartalma pedig segít abban, hogy a rostok könnyedén áthaladjanak az emésztőrendszeren. Ráadásul, ha mindezt meglocsolod egy kis extra szűz olívaolajjal, a bennük lévő zsírban oldódó vitaminok egyenesen berobbannak a sejtjeidbe. Ez nem csupán egy finom köret, hanem egy tudományosan tökéletes, élettartamnövelő szuperétel, amit bármikor, olcsón és egyszerűen elkészíthetsz. Ki gondolta volna, hogy egy egyszerű zöldséges kosár ennyi titkot rejt? Most már tudjátok, hogy a paradicsomot a pulton kell tartani az ízek megőrzéséért, az uborkát tilos meghámozni, ha szép bőrt akartok, a hagymánál a lassú sütés hozza elő az édességet, a paprika igazi vitaminbomba, a fokhagymát pedig mindig pihentetni kell zúzás után. Ezek az apró konyhai változtatások nem csak az ételeitek ízét fogják a sokszorosára emelni, hanem hihetetlen mértékben turbózzák fel az egészségeteket is. Remélem ezentúl ti is egy kis tisztelettel és tudatossággal nyúltok majd ezekhez a mindennapi csodákhoz a konyhában. Hatalmas köszönet, hogy velem tartottatok ebben a zöldséges kalandban. Ha úgy érzitek, tanultatok valami újat és hasznosat, kérlek támogassátok a csatornát, iratkozzatok fel, nyomjatok egy hatalmas lájkot, és ne felejtsétek el bekapcsolni az értesítéseket. És mielőtt elmentek, írjátok meg lent a kommentekben, ti melyik zöldséges trükköt fogjátok először kipróbálni a következő főzésnél. Találkozunk a következő videóban.